Magyarországtól sárközi táncokat láthatnak, vagy ott úgy, vagy ahogy úgy hívják, vagy valami mennyiben, hogy cinege. Azt mondja, hogy cinege. Tulajdonképpen ez is egy kurós tánc, páros formában, illetve egyéni formában is előfordul, és ez a Tolna és Baragyan megye tánca, illetve népművészete is mondhatni az ország egyik leggazdagabbja, hanem a mai Kis-Magyarország területét érve. Erről a tájegységű hoztunk kurós táncokat. A második osztály már egy kicsit rutinosabb, ugye ők már fölépnek, és ők már önálló koreográfiával jelentkeztek. Ugye láthattuk az első osztályos után, az elsőben még csak lépéseket tanulunk, aztán már az év végén már nekik is lesz egy kis folyamatok, egy kis koreográfiák, a második osztálynál már ez hatványozottabb. Színpadon tehát a második osztály és sárközi cinege táncokat fognak táncolni. Fogadjuk, őket nagyon sok szeretettel. Tapsot kérünk.